Kedves nézőink, a választások miatt sajnos, ha megkérdeztük, a Polgármester című rovatunk egy kicsit feledésbe merül, de nagy tisztelettel köszöntöm Szőke Zoltán polgármester urat, aki először fog az 5 éves ciklusban nyilatkozni, mint polgármester. Vannak kérdések, ezek közül néhány, hát azt mondom, hogy lehet, hogy már egy kicsit nem annyira aktuális, de azért mindenképp említése kerül. Tisztelettel köszöntöm a televízió nézőket. Polgármester úr, javaslunk, kezdjünk hozzá. Az első, ez már kétszer jött be egyébként kérdésnek. 2007 óta gyűlik egy számlaszámon a tiszavasvári lakosok által befizetett talajterhelési díj bevétele. Ez 2012-től 10-szeresére emelkedett, azóta már sok milliós nagyságrendű is a kérdések. Igaz-e, hogy ezt az összeget kizárólag környezetvédelmi célokra, elsősorban a Szennyvíz csatornára való rákötések megsegítésére lehet is kell fordítani. Aztán városunkban kapott-e már valaki ilyen irányú segítséget, és megvan-e ez az elkülönített pénz egyáltalán? Ez a kérdés hosszú-hosszú évek óta porondon van, talán a kérdezőt is ismerjük jó sokan, de most ne is a személyével foglalkozunk, hanem a kérdéses témával. Hosszú évekig nem foglalkozott komolyabban, én azt gondolom, a feltett kérdéssel senki, és válaszokat sem kapott szerintem a kérdező. Mi most beleálltunk ebbe a témába, és jegyzőasszonnyal utána néztünk a feltett kérdésnek, és próbálunk válaszolni. Még pontos, teljes részleteire kiterjedő válaszokat nem fogok tudni adni, viszont hamarosan tájékoztatni fogjuk a lakosságot megfelelő formában, akár a televízió képernyőjén keresztül, akár a Vasvári Hírmondóban. Kérdéses összeg az elkülönített számlában az önkormányzatnál, az közel 24 millió forintra tehető most. Ez környezetvédelmi bírságból tevődik össze, és a talajterhelési díjból. Ezt egy elkülönített számlán kell kezelni. A környezetvédelmi bírság olyan közel 10%-át teszi ki az elkülönített összegnek, a többi az a talajterhelési díjból tevődik össze. És ennek az összegnek a felhasználása kizárólag célzottan történhet. Nem konkrétan úgy, ahogy a kérdés feltevő azt hozzám intézte, hanem idéznék egy picit a környezetterhelési díjról, díj felhasználásáról szóló törvényből. Itt felhasználható csatornázásra, a szennyvíztisztítása, vízbázisvédelem, települési monitoring kialakítására és működtetésére, és környezetkárosodások és kármentesítésre ez a pénzösszeg. Állást, foglalást kértünk most a hatóságoktól, hogy mire tudjuk még ezeken a meghatározásokon belül felhasználni, tehát pontosítást szeretnénk, és amint ezt az állást, foglalást megkapjuk, akkor tájékoztatni fogjuk a lakosságot és a kérdésfeltevőt is, és célzottan ezt az összeget felszeretnénk majd használni, és tervezzük majd az elkövetkezendő időszakban. De hát mindenképp pozitív, hogy ez a pénz megvan. Így van, így van. És ezt a város nem költötte el, ez egy elkülönített számlán megvan, létezik. Fontos, és nem kevés pénzről van szó. Menjünk tovább, a következő kérdés sor félig már nem annyira aktuális, de ettől függetlenül tudunk róla beszélni. Tehát itt a Petőfi útról kapcsolatosan vannak kérdések, felújítás, hogy gondolom lesz valamilyen versenyeztetés, hogy ki legyen mondjuk a Petőfi út felújításának a kivitelezője, de ezt most én teszem hozzá, ez lehet akár Tiszavasvári valamennyi újonnan megépített útjának a kivitelezője is. Itt az adott cégek értékelése során miket vesznek figyelembe? Csak az ár számít, vagy megnézik-e például, hogy az adott cég milyen minőségű és tartóságú utakat készített eddig? Meg lehet-e keresni például azt a céget, aki a Vasvári Tiszalők útszakaszt csinálta jó pár éve? Érdekes módon az az út még mindig egész jó állapotban van, még ellenpéldaként meg lehet nézni a körülbelül hasonló korú hajdunánás autópálya felhajtó közötti szakaszt, ami már tele van javításokkal. Inkább csináljunk 10 km normális utat, mint 11 km olyat, ami 1-2 év után már javítani kell. Nem tudom, válaszolsz rá, vagy mert van? Válaszolok rá, okay. Végül is túl vagyunk már a kivitelező kiválasztásán, ezt a lakosság figyelemmel kísérhette a testtetülések alkalmával. A Vasvári Hírmondóban tájékoztatásra került a lakosság. Ez a kivitelező kiválasztása, ez egy
műszaki tartalommal kiírt közbeszerzési eljárás során valósult meg. Természetesen az ár is számított, persze, tehát ez azért fontos, mert aki magasabb összeget határozott meg, mint amire nekünk valójában forrásunk, keretünk volt, az nem versenyezhetett, de volt egy minőségi műszaki elvárása az út megépítésével kapcsolatban, és ennek mindenféleképpen meg kellett felelni. A Petőfi út gyakorlatilag elkészült, én azt gondolom, akik azon járnak, egy jó minőségű munkával, kivitelezéssel találkozhatnak. A patkarendezés is megtörtént, és az a cég, aki Tiszavasváriban az utakat építeni fogja, mert nem csak a Petőfi út kivitelezését végzi ez a cég, hanem ugye csomagban kezeltük az útépítést. Ez a cég, ez 2020 év végéig megtalálható lesz. A szerződésben garanciák vannak előírva, garanciát vállaltak a kivitelezésre, és most teszem fel, ha Petőfi út esetében az elkövetkezendő mondjuk egy évben, amíg itt vannak, hibák keletkeznek, az azonnal tudjuk orvosolni, vagy orvosoltatni, kezeltetni velük. Ha pedig az egy éven túl, tehát 2020 után történne valami hiba, ott is vannak garanciális feltételek, amiknek a cég megfelel, és tudjuk őket hívni, és az útjavítását el tudják majd végezni. Köszönöm. Hát tovább menve ugyanez, hogy lesz-e patka, zúzott kő, vagy homok, ez ugye adott. Még egy gondolat a patkára, ha kérdésként újra fölmerült. Vannak jelzések a Petőfi út útpatkájával kapcsolatban. Ezt most úgy kell kezelni, hogy elkészült egy patka, ennek idő kell, míg tömörödik. Egy viszonylag száraz, csapadékmentes időszakban készítették ezt a patkát, megfelelő gépeket használtak, eszközöket használtak, de az esős időjárás az azért segít jobban összetömöríteni, kialakítani, megerősíteni ezt az útpatkát, és a hibák is ilyenkor előjönnek. Na most ezek a hibák, hogyha jelentkezni fognak, akkor az útpatka javítása és a kiigazítása is meg fog történni a következő időszakban. Most én azt gondolom, hogy aki arra jár, az azzal találkozik, hogy nem az úttesten áll a víz, mint régen, és ugye az elmúlt években emiatt is ment tönkre ez az útfelület, hanem az útpatka teszi a dolgát, az úttest útfelül úgy van kialakítva, hogy lefolyik az útpatka, és az útpatkára és az útpatka mellé a csapadékvíz, és nem az utat károsítja. Tehát én azt gondolom, hogy jó munkát végeztek a kivitelezők. Nem beszélve arról a sok gödörről, ami az útszélén volt, és esőben megtelt vízzel, és hány fél tengely bánta meg felni és gumi. Ugyanez a kérdés körben, hogy lesz esetleg felezővonal is. Igen, jelentős kétirányú forgalom zajlik ezen az úton, illetve este esőben, ködben is sokat segíthet a felező. Valóban így van, sokat segíthet az a felező. Petőfi út, ha jól emlékszem, nem volt felezővel felfestve talán soha. Most sem így terveztük, viszont a jövő esztendőre, hogyha forrásaink engedik, akkor ennek a felezőnek a felfestését meg fogjuk valósítani, ki fogjuk alakítani, mert segíti majd a közlekedést a jövőre nézve. Következő kérdésem, mert félig válaszoltál, de mivel fel lett éve, épp azért kötességem, hogy felolvassam. Lesz-e valóban független minőség ellenőrzés az átadás előtt? Hallani olyat, hogy sajnos ebben a szakákban is megy az összekacsintás, és az ellenőrnek megsúgják, hogy honnan is kellene venni azt a mintát az útból. Talán vannak ilyenek, mint a kérdező leírt. Nálunk a műszaki szakértő megvan, meg fogja vizsgálni az útnak a minőségét, kialakítását, és mi is azért minden nap arra jártunk, és figyelemmel kísérjük az útfelújítási munkákat, és a furcsaságokat látunk, akkor szélezni fogjuk a kivitelezőnek is, és a műszaki ellenőrnek is, úgyhogy csak olyan munkát szeretnénk átvenni, és átvetetni, ami minden kritériumnak, minden feltételnek megfelel. És ha már útépítés, szerintem folytassuk a témát. Ott van az Rényi út, az csodálatosan sikerült átvarázsolni, viszont leálltak a munkálatok. Ennek mi az oka? Leálltak a munkálatok, mert a kivitelező cégnek máshol is vannak kötelezettségei, és ugye a szerződésünk az lehetővé teszi, hogy a kivitelezési munkákat 2020. december végéig végezze el. Ennek ellenére a megállapodás az, hogy minél hatékonyabban, minél gyorsabban végezzék el a munkát. Mivel meg kellett felelni egy másik szerződésnek, ezért néhány hétre levonultak, de pont jó időszakban vonultak le, azt gondolom, mert egy közel két hetes esős időszak
időszak következett be, és itt a meleg aszfaltozásnak, meg hát semmilyen ilyen aszfaltozási munkának ez nem kedvez. Most, ahogy az időjárás kicsit javult, néhány napja vissza is jöttek, az Rényi út patka készítését elkezdték és el is végezték, még ilyen tömörítési munkák vannak, készül a Szabolcs-vezérút, azt hiszem a Szent István úton is munkálkodnak, tehát azokat a munkákat, amiket ebben az időjárásban még el tudnak végezni, azt el is fognak végezni az idén. Lesz egy hosszabb leállás, ez néhány hónapra tehető majd, tehát a március, jövő év márciusában fognak újra visszajönni az építők, ugyanis vannak út szakaszok, amiket nem meleg aszfalttal, hanem mart aszfaltos kialakítással fognak megvalósítani, és a mart aszfaltos kialakításhoz egy melegebb, egy 20-100 fokos időjárás sokkal kedvezőbb. Úgyhogy azok az utak, mint például az Ötvös, Kisernő út, vagy Széles Keskeny utca, meg van még néhány talán, amelyik mart aszfalttal kerül majd kialakításra, kivitelezésre. Azon úton lakóktól még egy kis türelmet kérünk, de jövő tavasszal folytatódnak a munkák, és akkor ők is jó úton tudnak majd közlekedni. Egyébként ez azért is fontos, ez a kérdés, én szerintem, mert már a jó indulatú néhány kedves tévénéző vagy városlakó jött vissza, hogy vége a választásnak, annyiban maradt az útfelépítés, a pénz meg mutyiba megy vissza a Nyíregyházára. Sajnos ilyen hangokat is hallottunk, az ilyen hangoknak, az ilyen pletykáknak, rossz indulatú gondolatoknak nem kell felülni, a tisztavasváriaknak, látják, hogy épül, szépül a város, ezen fogunk dolgozni, hogy amit megígértünk, az meg is valósuljon. Milyen egyébként a lakossági visszajelzés, mert ugye volt probléma az ifjúság útnál ott az elején, a kereszteződésekben, vagy például a Jókai út első része, a Kossuth út felől, az 2006-tól én azt hiszem várt felújítása, és végre most megvalósult. Pozitív üzeneteket kapunk a lakosság részéről. Vannak, akik a Kákán is csomót keresnek, hogy így fogalmazzak, de ezeknek a hangoknak én nem adok teret, nem ülök fel. Nekem az a fontos, hogy a tiszavasvárjak többsége ezt a munkát értékeli, ennek a fejlesztésnek örül, és várja a további fejlődést, és az, hogy tiszavasvári épül, szépül majd. Pont a tegnap este során találtam a postaládámban egy kedves kis üzenetet a Szent István útról. A Szent István úton van egy 30-40 méteres útszakasz, amivel hosszú-hosszú évek óta nem foglalkozott Tiszavasvár város önkormányzata. Ezt az útszakaszt is betettük ebbe a felújítási programba, és az egyik ott élő család egy kedves kis üzenetet, egy köszönő, hát nem levélkét, egy kis papír alá írt néhány gondolatot hagyott a postaládába. Ezek a nagyon jól eső üzenetek, amik hozzánk érkeznek. Ezek sokat számítanak és fontosak. Kompenzálják a rossz indulatú megnyilvánulásokat. Menjünk tovább, sokat beszélgettünk már a mezőrökről, a mezőrök munkájáról, hogy nem csak abból áll, hogy a falopásokat megelőzik és különféle terménylopásokat, hanem az illegális szemét elhelyezését is. Ettől függetlenül sajnos továbbra is vannak, hiszen már nem mezőrök, hanem illegális szemét elhelyezések, de ők sem lehetnek ott mindenütt. Ez esetben mit tud tenni az önkormányzat? Óriási probléma az illegális hulladéklerakás Tiszavasváriban. Az idei évben egy pályázati forrásból közel 3 millió forintot költöttünk el illegális hulladék elszállításra, de azt kell mondanom, és sajnos ki kell mondani, hogy a lakosságot az nem hagyja meg, hogy rendet csinálunk, gyönyörű rendezett környezet lesz, hanem vannak olyan hát cégek, vállalkozók, magánszemélyek, akik úgy gondolják, hogy nekik joguk közterületre lepakolni a keletkezett hulladékot, és majd ezt az önkormányzat elszállítja. Az önkormányzatnak ez nem lenne feladata, hiszen mindenkinek hulladékszállítási szerződéssel kellene rendelkeznie. Ha valakinek plusz hulladék keletkezik, akkor is ő saját maga kell, hogy gondoskodjon annak az elszállítására. Itt rendelhet konténert, beviheti Nyíregyházára, rendelhet plusz hulladékgyűjtő edényt, stb. Sorolhatnám a lehetőségeket, de sajnos vannak olyanok, akik a közterületeket használják a saját hulladékuknak, szemetüknek az elhelyezésére.
A mezőőrök küzdenek ezzel nap mint nap, ha lehetőség van, és hát szomorú ezt kimondani, hogy a szemétben kell turkálniuk, hogy valami olyat találjanak, ami alapján beazonosítható lehet az elkövető, akkor azt meg is teszik. Volt ilyenre már példa, hogy sikerült beazonosítani az elkövetőt, és elvitte a szemetét. Viszont a jövőre nézve talán a kamerarendszerünk nagy segítség lehet, hiszen olyan területeket is meg fogunk majd figyelni, ahol most lerakják az illegális hulladékot. Óriási pénzek mennek el. Most a nyert pályázati pénzt említettem, ez közel 3 millió forint, de ha csak a konténereket nézzük, oda is olyan mennyiségű hulladékot szállít a lakosság, ami a városnak több mint 7 millió forintjába kerül évente. És ezeket a konténereket nekünk nagyon nem kellene fenntartani, hanem a lakosságnak kellene gondoskodni arról, hogy a szemetét megfelelő módon elszállítsa. Szélmalomharcnak tűnik ez az egész. Fogunk hatékony lépéseket tenni az elkövetkezendő időszakba a szabályok, rendelkezések betartása érdekében, és igyekszünk még hatékonyabban odafigyelni és elcsípni azokat, akik szeméttel árasztják el tiszavasvári területeit. Tervben van, hogy egy új közterületfelügyelőt is alkalmazzunk, és mindenféleképpen terv a jövőre nézve a mezőőrségnek a megerősítése és a kamerarendszer további bővítése. Viszont ha a fejekben nem lesz rend, akkor örökké küzdeni fog a város ezzel a problémával, a városvezetés ezzel a problémával, és olyan mennyiségű pénzt költünk el mások szemetének az elszállítására, amit fordíthatnánk sokkal szebb és nemesebb célok megvalósítására. Köszönöm szépen, ennyi voltak az írásban beérkezett kérdések, de nyilván sokan megtalálnak bennünket, sok témáról jönnek be olyan dolgok, ami érdekli az embereket. Én azt hiszem, hogy egyet-kettőt érdemes lenne így, csak így kutfőből megemlíteni. Ugye a választások előtt több helyen és sajtóorgánumban megjelent, hogy 1,2 milliárd forintot nyert a város, ebből az útépítés már látszik. Viszont, és pont a minap hallottam egy nagyon érdekes megjegyzést a Bánszkini félretelekről, mert az is látszik, hogy elindultak a munkálatok, hát abból is lesz valami. A bácsika, azt mondja, így ez a tipikus józan parasztész kategória, azt mondja, hogy adtunk 25 millió forintot azért, hogy kapjunk 210 milliót, ki az a bolond, akinek ez nem éri meg. Na most, hogyan haladnak ezek a munkálatok? Mikor lesz ebből valami, illetve a többi pályázatok milyen stádiumban vannak? Minden elnyert forint felhasználásán dolgozunk, úgymond. Az orvosi rendelő felújítása elkezdődött, a burkolatok cseréje már megtörtént, a festés folyamatban van, ajtócserék hamarosan megvalósulnak, ott igyekszünk a határidő betartásával, december végével elvégeztetni a munkát. Elképzelhető, hogy lesznek csúszások, mert azért csak egy őszi-téli időjárás jön most, és nem minden úgy halad, ahogy ezt szeretnénk. Úgyhogy az orvosi rendelőre kapott 20 millió forint az felhasználásra kerül december végével. Remélhetőleg is egy felújított, megújított orvosi rendelővel fogunk majd találkozni. Aztán, ha már a Bánszkiné porta idézőjelesen említésre került, ott is elkezdődött vagy folytatódik a kivitelezési munka, megtörtént ugye a bontás, most a terület előkészítés van folyamatban, hamarosan a térkövezés fog elindulni, és akkor a kültéri eszközöknek a kihelyezése és megtörténik. Ott, ha jól emlékszem, talán 2020. január vége a kivitelezési határidő. Bízom benne, hogy a vállalkozó azt tudja tartani ezt. Ha nem, akkor sincs semmi probléma, mert határidőt tudunk módosítani, tehát nem fog leállni ez a beruházás. Ugye ott is az időjárás megnehezítette a kivitelezési munkát, mert a föld kitermelésének időszakában két héten át esett az eső, és a gépekkel sem lehetett rendesen dolgozni. Most egy picit alább hagyott az esőzést, és már jobban halad a munka, de minden más területen, tehát a Zöldváros projekt kialakítása, vagy bármilyen más elnyert pályázati forrás folyamatban van, tehát a felhasználás 2020. december 31-ig kell, hogy megvalósuljon, vagy a pályázat
befejeződjön, ennek eleget is fogunk tenni. A komplex energetikában, tehát itt a napelemek kihelyezésében, a hőszivattyú beüzemelésében is jól haladunk. Van egy minimális csúszás, ott az EON-nal kötendő szerződés módosítás miatt csúszunk egy picit, a kivitelező egyébként jól végzi a munkát, és a helyreállítási munkák is jól haladnak. Tehát dolgozunk, nem telik el nap úgy, hogy tétlenkednének az önkormányzat vagy a hivatal munkatársai, tehát minden egyes pályázati forrást, forintot fel fogunk használni a megadott határidőig. A kamerarendszerrel kapcsolatban jövő héten pontosítunk még rendőrkapitányúval és a megfelelő szakemberekkel, ugyanis a belügyminisztérium meghatározta, hogy milyen minőségű, milyen kialakítású kamerarendszer valósuljon meg, úgyhogy csak annak megfelelően tudunk majd kiépíteni rendszert, ami megfelel a belügyminisztériumnak és megfelel a rendőrkapitányságnak is. És még egy fontos kérdés. Annak idején nagy port vert fel, és nagy érdeklődést a csirkeüzem, aztán az orvosi műszergyár építése. Hogyan állunk munkaerő vagy munkahelyteremtés szempontjából? Megkereséssel fogunk élni mind a két cég felé, ugyanis az gyakorlatilag most leállt azzal, hogy ők a kormányzati döntésre, az egyedi kormányzati támogatásra várnak. Visszajelzés nem érkezett tőlük azóta, ez közel most azt mondom 3-4 hónapja, amióta ők azt jelezték, hogy ezt a döntést várják. Mi szeretnénk többet tudni, nekünk fontos lenne, hogy ezeken a területeken megvalósuljon ez a beruházás. Az előzetes szakhatósági engedélyeket mi beszereztük, a terület biztosítva van, viszont olyan jelzést kapunk, hogy ők ezt nem tudják valami okból kifolyólag ezt a kivitelezést végrehajtani, vagy ezt a beruházást, akkor nézzünk más befektető irányába, nézzünk más befektető felé, és a kormányzat felé fogunk jelzéssel élni, hogy ha olyan szándékkal érkezik valaki az országban, hogy területet keres, beruházni szeretne, befektetni szeretne, akkor Tiszavasvárit tegyék az első helyre, mert számunkra fontos a munkahelyteremtés. Úgyhogy ebben a két fejlesztés tekintetében most így állunk. Aztán gondolom, most felvetődik a kérdés, hogy mi van a Lidl-vel? A Lidl is egy kormányzati döntés miatt áll, nehéz dió, tehát egy 400 négyzetméternél nagyobb üzlet központ kialakítására szintén külön engedélyt kell kapni. Mi megtettük a lépéseket, tehát levelet elküldtük, még választ ezzel kapcsolatosan nem kaptunk. Na most ezt általában rajtad szokták számon kérni. Neked mi közöd ez? De most tényleg mennyi beleszólásod, vagy lobbizni, lobbizni tudunk, tehát a Lidl kifejezte szándékát, hogy ő építeni szeretne. Én, mint polgármester, megírtuk a levelet a megfelelő hatóságok, hivatalok felé. Országgyűlési képviselőnkkel is felvettem a kapcsolatot, hogy lehetőség szerint próbáljon segíteni ebben a kérdésben. Nem egyszerű, nagyon-nagyon kevesen kapnak az országba építési engedélyt ilyen jellegű bevásárlóközpontok, üzletek létrehozására. Én még mindig bízom benne, hogy mi a kivételek közé fogunk tartozni, akik megkapják ezt az engedélyt. Úgyhogy reménykedünk. Tehát gyakorlatilag nem én adom ki, nem a mi önkormányzatunk adja ki az engedélyt, mert ha mi adnánk ki, akkor már szeptember 17-én megkapta volna a Lidl. Mi csak közbejárni tudunk és lobbizni, bízom benne, hogy sikerrel. Ez azért van, mert ezek ilyen franchise rendszerben épülnek, és nem lehet azt megtenni, hogy például az alapterületet összébeszik, vagy kisebbre próbálják? Igen, tehát egy ilyen üzletközpontnál azért nagyobb méretekben gondolkodnak, ők több terméket forgalmaznak, több minden van, amit szeretnének értékesíteni a lakosság felé. Gondolom a 400 négyzetméter alatti már nekik nem éri meg. Itt típus tervek alapján készülnek ezek az üzletek, hát elmegyünk az országba bárhol, legyen az egy Penny, egy Lidl, egy nem tudom, egy Aldi, azok majd ugyanabban az elrendezésben vannak szinte mindenhol, és hát gondolom ez nekik így megfelelő. Végül is az a 400 ön soknak tűnik, de ha belegondolunk, az 20 méter szer 20 méter, az már nem is olyan bántóan sok. Köszönöm szépen, polgármester úr, ennyi volt, ha mai megkérdeztük a polgármestert, de még, igen. Azért szeretnék két dolgot megemlíteni. Az egyik egy apróság. Ugye beszéltünk itt az útépítésről, folytatódik-e, hogyan fogunk alakulni.
Nem ejtettünk szót a Coop előtti területről. Ez egy fontos, fontos történés volt. Nagyon-nagyon sokáig beszéltek róla önkormányzati képviselők, a polgármester, hogy ez így lesz, hogy ez úgy lesz. Az előző ciklusról beszélt természetesen, és csak beszélgettek róla. Én azt gondolom, hogy apróság, de jól esik a tiszavasváriaknak, hogy egy olyan hát csúnya foltját a városnak megszüntettük, sikerült megszüntetni, ami gondot okozott a gépjárművezetőknek, szemnek sem volt szép, most van egy rendes csapadékvíz elvezetése és egy normális nem parkolóval, hanem megállási lehetősége vagy leállási lehetősége kialakított területrészünk, amit rendesen normális körülmények között igénybe tudnak venni az autósok. Megnéztem esős időben, megnéztem száraz időben, nem áll meg a víz, gyönyörűen lefolyik, úgyhogy aki azt a munkát végezte, a Tivaszol Kft. Munkatársai, a közmunkásaink és a kivitelező cég, én csak köszönettel tartozom nekik, meg hálával, de azt gondolom a Tiszavasváriak nevében is mondhatom ezt, mert egy kultúrált rész került kialakítás a városba. Dolgozunk tovább. Szeretném a városközpontot a jövőre nézve egy picit egységesebbé tenni, minden részletét egy kicsit megújítani, akár az üzlettulajdonosokkal elbeszélgetni, mert ha végigmegyünk a városon, nagyon sok üzlet, nagyon sok vállalkozás van, de nem biztos, hogy szemnek tetszetős képet mutat. Akár az üzletek homlokzatai, akár a kirakatok. Én nagyon furcsának tartom, hogy mondjuk egy másik településre, ha elmegyünk, akkor az üzletek kirakatai ki vannak világítva, ha este fölmegy a család sétálni, meg tudja nézni, hogy éppen abban az üzletben mit kaphat. Nagyon sokat számítana nálunk is, hogyha mondjuk erre is egy picit jobban figyelnének a vállalkozók. Mi, mint önkormányzat figyelünk a közterületek kialakítására, de ahhoz, hogy egy egységes városkép kialakuljon, ahhoz majd a vállalkozók együttműködését is szeretném kérni. Fogunk ezzel kapcsolatban egyeztetni, ez is hozzájárulna, egy kicsit szebb, esztétikusabb legyen a városkép. Nem is két dologról fogok beszélni, hanem háromról. A közvilágítással kapcsolatban nagyon sok panasz érkezik, ugye hamarabb sötétedik, később világosodik. Az EON-nak elküldtük a figyelemfelhívó levelünket, és azt mondom, hogy az utolsó levelünket. Ugyanis van lehetőség Tiszavasvaj városának is közvilágítás korszerűsítésére, és amennyiben az EON-tól ilyen hozzáállást fogunk tapasztalni, mint amit az utóbbi időszakban tapasztalunk, hogy városrészek maradnak ki világítás szempontjából, nem megfelelően van működtetve a közvilágításunk és karbantartva, akkor le fogunk ülni a közvilágításban érdekelt cégekkel, vállalkozásokkal, és meg fogjuk nézni, hogy ki az, aki a legjobb ajánlatot teszi Tiszavasvárinak, és egy energiahatékonyabb, sokkal jobb közvilágítással kialakított városban gondolkodunk majd a jövőre nézve, mert ami most van, az elfogadhatatlan. Ha az EON ezen akar változtatni, akkor megvan a lehetősége, megteheti, ha nem akar változtatni, akkor nekünk meg lesz a lehetőségünk, hogy tovább lépjünk. Tehát szeretném a lakosság felé jelezni, hogy tudunk a problémáról, próbáljuk kezelni, és az utolsó, azt gondolom az utolsó levelet küldtük el az EON-nak ezzel a kérdéskörrel kapcsolatban. Ha nem kapunk pozitív választ, és nem látjuk a változásokat, akkor fogunk tovább lépni. Beszélem neki, az úgy egyszerűbb lesz, nem, hogy azt mondja, hogy oké, csináljátok, egy gonddal kevesebb. Nem tudom. Tehát az EON is érdekelt abban, hogy üzlet szempontjából ne veszítsen teret. Nem tudom, miért ez a hozzáállás. Lehet más települések nem ezt tapasztalják. Nálunk évek óta gond a közvilágítás és az elektromos hálózat. Pedig hát fizetünk érte. Így van. A harmadik pedig egy örömteli hír lenne. Ezt a hétvégi szakközépiskolás bálon jelentette be országgyűlési képviselő úrunk, dr. Vindai Győző képviselő úr, megújul a jövő évben a Tiszavasvárit Hajdunánással összekötő útszakasz. 4 kilométernyi útszakasz kerül felújításra. Ezt dr. Tiba István, a Hajdú Bihar megyei országgyűlési képviselő jelentette be, de ennek előzménye az, hogy Vindai képviselő és Tiba úr leültek egyeztetni, és hát nyomatékosítottuk be Tiszavasvári város részéről ezt a kérdést, és mivel országos útépítési program is zajlik,
zajlik, ezért sikerült most beletenni ebbe a programba, úgyhogy a Szabolcs megye határtól Hajdúnánásig jövő év végére már biztosan én azt gondolom járható úton közlekedhetnek majd a Tiszavasváriak, sokkal könnyebb lesz az autópálya megközelítése, és kevesebb gonddal, problémával szembesülnek, akik autóval közlekednek majd ezen az úton. Köszönöm, esetleg még valami, hogy eszedbe jutott? Én azt gondolom, most egyenlőre ennyi, és akkor folytatjuk még. Jó, köszönöm szépen. Kedves nézőink, továbbra is, ha bárkinek bármi kérdése van, most 5 évig nem lesz választás, tehát így akár havi rendszerességgel tudjuk már ezt a műsort csinálni. Szeretettel várjuk, láthatják, felolvassuk, nincsenek továbbra sem tabu kérdések. Köszönöm polgármester úrnak a válaszokat, és köszönöm önöknek, hogy velünk tartottak. Köszönöm a lehetőséget.